Na, csináld ezt a prüszkölés, Zoé. Nem boruljál, baba. Szerintem ahogy így fújja, az még őt is csiklandozza. Úristen, tiszta nyála. Ügyes vagy. És hogy örül neki, hallod? Szerintem rájött már teljesen. Na, mi van? Na, ilyenkor már rég nyúlt a füléhez is. Hogyha így dörzsölte a szemét vagy az órát. Húzd meg! Jaj, hát Istenem, de ügyes vagy. Ügyes vagy. Tapsi, tapsi. Tapsi, tapsi. Zoé, Tapsi, tapsi. tapsi, tapsi. Tapsi, tapsi. Na, csináld. Az igen. Benne kakíj közben. Na, uncsi már. Hát kérem, hogy én már ilyen izgőmozgó vagyok, nekem ez már nem sokáig jó ez a pihiszék. Én már nem akarok pihenni. Ugye?